háromnegyedes pengetésnek egy gyorsabb változatát is nézzük meg. Ez a következő kép hangzik. Érdemes számolni közben, és úgy jobban megmarad, ugye mivel háromnegyed, ezért 1, 2, H, 1, 2, H, és mindegyik számolásra 2 darab pengetés jut. Először ugye a basszushurt pengetjük, most egy A-moll esetében ez egy A-hur, és az alsó 3 hurt pengetjük még. 1, 2, H, visszafele értelemszerűen visszafele pengetjük, tehát felfele pengetjük. A húrokat még egyszer mutatom. 1, 2, H, 1, 2, H. Szépen sorba lefele, aztán visszafele. Ha úgy könnyebb, akkor lehet 6-ig is számolni. Ugye a 3 negyed az ugyanaz, mint a 6 nyolcad. 6-ot is lehet számolni,